A figyelem illúziója, amikor az interneten játszanak valaki érzéseivel. Van valami különösen veszélyes az online kapcsolatok világában. Nem kell hozzá még érintés sem. Nem kell, hogy közös életetek legyen. Elég néhány üzenet, egy kis figyelmesség messziről, távolról, ismeretlenül, néhány kedves mondat és ígéret. És valaki már is elkezd hinni abban, hogy fontos lett valaki számára. Az internet egy furcsa terep. A debilek játékszere is lehet. Ezért kell nagyon óvatosnak lenni. Itt a figyelem könnyen adható, eladható és vehető, de ugyanilyen könnyen vissza is vonható. Egy üzenet, egy bók, egy késő esti beszélgetés azt az érzést keltheti, hogy két ember között valami valódi kezd kialakulni. Különösen akkor, hogyha az egyikük éppen sérülékenyebb, magányosabb, nehéz időszakot él meg, vagy hosszú ideje vár valakire, aki végre figyel rá. Ilyenkor néhány szó hatalmas jelentőséggel bírhat. A probléma ott kezdődik, amikor ez a figyelem nem őszinte. Amikor valaki tudja jól, hogy a másik kezd kötődni, mégis tovább élteti a reményt benne. És nem azért, mert valóban akar valamit, nem azért, mert jó lelkű, hanem mert egy szemét, és szereti, ha valaki csak úgy rajong érte az üres szavaiért, az üres lelkéért, és várja az üzeneteit, keresi a jelenlétét, hogy úgymond manipulálja, hogy magához láncolja az online térben is. Ez az úgynevezett érzelmi hitegetés. Kívülről talán ártatlannak tűnik, csak beszélgetünk. Én nem ígértem semmit. Ő értette félre. De az emberi lélek nem mindig logikával működik. Ha valaki rendszeresen figyelmet ad, érdeklődik, közeledik, az a másik könnyen kötődésként értékeli. És ez egy természetes folyamat, hiszen erre vágyik mindenki. És amikor ez a figyelem hirtelen eltűnik, az sokszor mélyebb sebet hagy, mint egy őszinte elutasítás. Mert az ember ilyenkor nem csak a másikat veszti el, hanem azt a reményt is, amit közben felépített magában. Akkor is, ha sosem látta, ha sosem beszéltek személyesen. Kérdések pedig sokáig ott maradnak. Valódi volt ő? Egyáltalán? Vagy bármi, amit mondott? Vagy az egész csak egy játék volt? Egy kegyetlen játék? A legnehezebb talán az, hogy az online térben a felelősség könnyen elmosódik. Nincs szemkontaktus, nincs közvetlen reakció arra, amit okozunk a másiknak. Egy üzenet elküldése vagy eltűnése sokkal könnyebb, mint egy valós beszélgetésben kimondani, nem akarok többet veled találkozni, pedig a következmények nagyon is valósak. Egy érzelmileg sérült vagy magányos ember számára az ilyen hitegetés újabb bizonyítékká válhat arra, hogy a bizalom veszélyes, és talán arra is, hogy a törődés csak illúzió, hogy az emberek csak könnyen játszanak mások érzéseivel, és soha nem lehet tudni, hogy mennyire szeretethiányos az a személy, aki nem kapta meg a megfelelő törődést. És nem tudhatjuk, hogy kinek az érzéseivel játszunk a másik oldalon, és hogy ez milyen végletekbe csap át. És bár az interneten sok minden könnyebbnek tűnik, egy dolog ott sem változik. Minden szó, minden figyelem és minden remény mögött egy valódi ember áll. Valódi érzésekkel. Ezért az igazi kérdés talán nem az, hogy meddig lehet hitegetni valakit, hanem az, hogy miért tennénk ezt egyáltalán bárkivel is, hogyha mi sem szeretnénk hasonlót kapni. Márpedig, ha emberekből vagyunk, lélekkel rendelkezünk, akkor valószínűleg nem szeretnénk mi sem ezt átélni.